Van egy ilyen webkamera, ami $6,7 volt 1700 forint szállításra. Ennek a lencsét csatlakoztatom a mikroszkópba. Így. Van alatta az óra. És a webkamera. Van egy kis program ehhez a webkamerához. Ja, bocsánat. Nem dugtam be a webkamerát, egy pillanat. Már is elindítottam a webkamerát, és mint látod a képernyőn, órát már is tudom mozgatni a megfelelő helyzethez. És íme itt a kijelző. Gyönyörűen. Természetesen úgy van, ahogy mondod, hogy a képernyőn látom, ha kinagyítom, akkor szinte teljes képernyőben látom a laptopon a mikroszkópban történteket, és a programban van olyan funkció, ami rögzíti is a munkálatokat. Tehát a vizsgálandó alany, mikroszkóp és egy egyszerű kis webkamera, amit az eBay-ről rendeltem. Borzasztó pofon egyszerű, és ez adja a képet. Hát ennyi a történet. Egyelőre nem a műhelyemben, hanem itt a számítógépes sarokba próbálgatom a szárnyaimat. Na, hát ennyi.